Az akasztófa virágok balladája. Ha orgonák közt erre jársz a nyáron, a dombtetőn, barát vagy idegen, ne gúnyolódj három jó madáron, kik itt lengünk a sárga zsinegen. Bőrünket nézd, a víz lemosta régen, nyelvünk megzöldült, mint a részgaras, és így forgunk a korhadó kötélen pökhendi táncban, mint a szélkakas. Hasunk, amelybe bort tömtünk, s kalácsot, mint vén ribanc mell sárga folt. A szívünk, mely a názáreti ácsot sosem dicsérte, rég a sárba folyt. Ne rögt ki gyalázatunkat, vándor, s ne csak mi bennünk lej bűnt és hibát, s ha majd a megy magot kiköpött szádból, rebeg értünk egy ávemárját, Máriát, hogy a gonosz hold szarván elnehessen, és az égig jusson-e három zsivány, s ruháik foltján többé ne nevessen a gróf kisasszony és az úri lány, de kérd ránk az úr kegyelmét, hogy a bitóról hófehéren megoldja víjon árva lelkét Krisztus nevében. Ámen. Ámen. A barna rongyok hultak már a fáról, és át harminc sáros vármegyén hárman jöttünk koldulva Flandriából. Így jémeson, s megén. meg én. És egy nap térdik hóban állt a róna, s a házakból követ dobtak ki ránk s a réteken nem nőtt, csak csipke rózsa, és deres kökénytől felkopott a szánk, és ott a varjú is, mely újra fülünkbe károg itt a domtetőn, és mi ülünk hárman, tarbozódba bújvos árván a ködből megfakult mezőn. Kislány, ki erre jársz egy jó baráttal, ki majd letépte, Lilion virág, ne nézz ránk szemedben durva váddal, de mondj értünk egy áve máriát hogy a tejút vizében meg ne ázzon, s az égig jusson e három betyár, s ott lovagoljon fenn a szivárványon, hol nincsen úr és nincsen proletár, és kérd ránk az ő kegyelmét, hogy a bitóról hófehéren megoldja víjon árva lelkét Krisztus nevében. Ámen, ámen! Ott ültünk a mezőn, így őszikötben s fáztunk a hűlt tűz szürke karmain, míg a hold rőt lámpáját felkötötte Ruan várának lila tornyain. S hogy lassan egyre mélyebb lett az alkony, nézzétek, mondtam, mi veres a hó. Így jémeson a kését nézte akkor, és arra jött egy batyuzó zsidó. Ott jött görnyetten, vénen, és mi szépen felálltunk, staplót kértünk és tüzet, de ő a kést bámulta, s zöld szemében sötét toronyként állt a rémület. És így végeztünk véle mind a hárman. Mondj, értünk még egy Áve márját, s az Úr az örök élet aranyával fizesse meg irgalmad aranyát hogy a göncöl a fel a bakra vegye magához a -e három gonoszt, s vad vágtában vihesse a magasba hozzá. Ki már csupán kegyelmet oszt, és kérd ránk az ő szerelmét, hogy a bitóról hófehére megoldja víjon árva lelkét Krisztus nevében. Ámen. Ámen a vénzsidót a búzaföldbe dobtuk, és a vénzsidó vagy száz tallért, nyomott. Aztán kocsmába mentünk, és kimostuk a rongyainkból mind a vérnyomot. De a zsaruk elfogtak a határban, s verve vittek Párizsig. Bűnbánat nélkül haltunk mind a hárman, s fönn, nézd, a lódarás hízik. Szemünkkel varjak szállnak fenn az égen, forgunk, lengünk, mint a szélkakas. És melbimbóink megrohadva régen leestek tegnap, mint a részgaras. Vállunk a naptól már barnára égett. Testvér, neves meg, mint a nagyvilág, és mondj, ha a dombra tévedsz, értünk egy végső ávemáriát hogy kolinkájő lókötő pofáját s ityi émesont a zsebmecők közül bírák, pandúrok ott fenn már ne várják, rútul pislogva egy felhő mögül. De kérd ránk az ő kegyelmét, hogy a bitótól hófehéren megoldja víjon árva lelkét Krisztus nevében.